Hello, sziasztok srácok, Mugi vagyok, és most a Minato mangát fogjuk kielemezni, elmondani a véleményemet, meg átvenni, hogy oldalról oldalra mégis miről is volt szó a Minato mangába, csapjunk is bele! Mugi, Hokage! Shintaro! Na már most ugye tudjátok, hogy a Naruto Top 99-es szavazást Minato nyerte meg, és őróla írt Kishimoto egy rövid kis spin-off mangát. Igazából ez 52 oldalra sikerült, voltak benne jó dolgok, voltak benne, amire vártam volna, hogy egyáltalán lesz szó egy kicsit a háborúról, egy kicsit a Obito Kakashi rintanításáról, stb. De nem ebbe az időszakban játszódik. Ez abban az időben játszódik, amikor Minato Jonin még, és a Rasengant éppen fejleszti, szerkeszti, plusz Kushina és az ő romantikája kezd kibontakozni igazán. Igazából ez egy Kushina Minato manga, plusz hogy a Rasengan hogy jött létre, és miért ez lett a neve, hogy Rasengan. De még mielőtt belekezdünk teljesen, szeretnék mindenkit invitálni a narutokun.hu oldalára. A narutokun.hu oldalára látogassatok el, ha el akarjátok olvasni a mangát. Igazából én most kicsi képbe fogom mutogatni nektek a mangából lévő képeket, nem nagyba, azért, hogy ne nagyon lehessen elolvasni, hiszen igazából ez az ő fordításuk, és nem is adnak engedélyt arra, hogy ezt közzé tegyük máshol, tehát minimum ezt tiszteletbe kell tartani, tehát aki el akarja olvasni az egész mangát, az a narutokun.hu oldalán meg tudja tenni. Na hát akkor csapjunk is bele, jöhet az első oldal. Na hát az első oldalon egyből egy harcba keveredünk, a 4-es Jinchuriki és az 5-ös Jinchuriki ellen harcol Minato Jiraiya és két Jonin. Éppen a két Biju egy Biju bombát küldene rájuk, de ekkor Minato használja a technikáját és elteleportálja őket egy másik helyre. És itt jött Minatónak az meg, hogy a Kushina is egy Jinchuriki, ő benne is egy ilyen szörnyeteg lakozik, és ez miatt akar kifejleszteni egy olyan technikát, amivel meg tudja őket állítani. És a következő lapon már Kushinának egy rossz álma volt igazándiból, Kurama már elkezdte befolyásolni őt, hogy engedje szabadon, és akkor minden jobb lesz, minden jó lesz. Kushinának az élete mindig ugyanaz, éppen most is tart egy programra Uzumaki klánnal kapcsolatban pecsételő jutsukat tanulni, Minato is részt vesz ezen a tanfolyamon, és alig várja Kushina, hogy találkozzon Minatóval. Találkozik ott Minatóval is, de Minato éppen nem fog menni erre az Uzumakis programra, erre a pecsételő programra, hiszen ő egy másik jutsuval van most elfoglalva, ugye nem kell elmondanom, ez lesz majd a Rasengan. Kushina jól ki is akad, hogy nem akar vele elég időt tölteni, ilyeneket vág hozzá, de igazából Minato ugye erről szó sincsen, ő csak szeretné ezt a jutsut rendbe rakni, és a 3-as edzőpályán gyakorol. Kushina ment volna utána, de ugye megfogta a zambutag, és ugye itt látjuk meg, hogy a pecsét mekkora területen ér. És Kushinát vissza is kísérik a szobájába, ott egy kicsit elgondolkodik, kapunk egy visszaemlékezést, amikor Uzumaki Mitóval beszélget, ott még Uzumaki Mitó volt a Jinchurikije a 9 farkunak, és igazából Kushina még gyerekként lett fölkészítve arra, hogy ő tároló lesz. Meg is látogatja az emlékbe kölyökként Mitót, és Mitó elmondja neki, hogy tud boldog életet élni úgyis, hogy ő Jinchuriki, ha szeretettel tölti fel a tárolót. És el is viszi őt egy helyre, de itt véget is ér a visszaemlékezés, mivel hogy azt is mondta neki a visszaemlékezésbe Uzumaki Mito, hogyha csak üldögél, úgy nem fogja megtalálni. Ezért vissza is térünk a jelenbe, és Kushina beindul. A két ambu tagot simán elintézi. És elkezd szaladni a 3-as edzőpálya felé, és itt ugye át is lépi ezt a pecsétet, amivel még meg lehet védeni a falut. Át is lépte, Kurama egyből igazából ennek nagyon örült, ugyebár tartott Kushina a 3-as edzőpálya felé. Nagyon érdekes, amikor átlépte azt a mezőt, onnan még védve van Kushina, megjelenik nekünk úgy teljes képbe Kurama, nagyon nagy pecsétek vannak rajta átszúrva, így még igazából nem is láthattuk. Ha valakinek ez fura lenne, igazából azért van ilyen szinten lepecsételve Kurama, mert ugye Narutónál csak a fél Kurama volt benne, de Kushinánál viszont a 100% van benne, és ezért még a elpecsételésen kívül is belül még pecsétek vannak rajta.
Hát és akkor ott is vagyunk Jiraiával és Minatóval. Minatónak valahogy nem sikerül a Rasengan teljes mértékben megcsinálni, ezért egy kicsit el is szottyolódik, és Jiraiya segít neki annyiba, hogy igazából úgy kell áramoltatni a csakrát, amerre a forgód a hajadba forog, abba az irányba. Na már most meg is nézi Jiraiya, hogy Minatónak igazából 2 forgója van, tehát úgymond igazából most meg lett lőve, hogy mihez is kezdjenek. És akkor tartanak is egy kis szünetet, és mi történik? Jiraiya hozza a jégkrémet. Hát itt közben olvastam, nekem is teljes mértékben ez olyan jó volt így visszatekinteni, hogy a Jiraiya meg a jégkrémes pálcikái azok mindig nagyon fontos eszközök, és mindig valamit szimbolizál. Ahogy meglátja Minato ezt a 2 ugyanolyan jégkrémet, amit ugye adni akar neki, hogy melyik kell, eszébe is jutott azonnal, hogy mindkét irányba elkezdi áramoltatni a csakrát, és úgy jó lesz. És sikerült is megcsinálni neki a Rasengan, belülről Jiraiáról kapunk egy kis mondatot, hogy tényleg ez egy zseni gyerek, mert hogy akinek 2 forgója van, azok alapból zseniknek számítanak, és ez be is bizonyosodott, és Minatónak sikerült formát csinálni a Rasengannak, hiszen a 2 oldalról gyűjtötte a csakrát, és így meglett a Rasengannak a formája. Hát és a névválasztás az nem Minato területe. Úgy nevezte először ezt a technikát, hogy jégkrémes pálcika inspirálta a díszfényes, Jiraiya féle ikerforgógömb. Hát ez tényleg borzalmas volt. Hát ez is megmutatja, hogy nem mindenki lehet mindenben tökéletes. Jiraiya ismét megmondja neki, hogy el kell mennie, sikerült a Rasengan, és hirtelen olyan küldetésre megy Jiraiya újra, amire szoktuk tudni, valószínű, hogy a bordélyházba vagy a fürdőzőbe van egy nagyon fontos küldetése. Nagyon jó volt újra Jiraiyát olvasni, vagy látni, és tudni azt, hogy igenis az élők között van. Én szerintem lehetne még őróla is valamilyenféle sorozat, vagy egy kis manga. De menjünk is tovább. És a fák közül hirtelen felbukkan Kushina, ugyebár ő már oda is ért, és kinézte, ahogy Minato edzett a Rasengant. Oda megy hozzá, kérdezi Minato is, hogy mit keresel itt, te lány? Hát igazándiból ugye ő nem nagyon léphette volna át, lehet Kushina jön egy kis kamuval, hogy a harmadik megengedte, hogy átlépje. De hát ugye ezt tudjuk jól, hogy ez nem így van. Akkor Kushina elnézést is kér Minatotól, hogy kiabált vele, hogy ugye tudjuk, jött a női hisztie, kiabált vele, ezért elnézést kér Minatótól, de ő még azért kér bocsánatot, hogy megszegte az ígéretét, mert ugye, hogy nem együtt vannak az Uzumaki pecsételő programba, elkezdenek beszélgetni, Kushina megkérdezi tőle, hogy ezt a jutszut élesítetted eddig? Igazából Minato el is mondja Kushinának, hogy azért is mondta le a mai programjukat, hogy ott legyenek a pecsételő programon, mert ő szerette volna ezt a jutsut élesíteni, hiszen ez a jutsu azért van, hogy megvédhesse Kushinát. Mivel, hogy egy háború közepén voltak, ugye tudni kell, hogy ez a harmadik shinobi háborúban volt, és ő szeretett volna egy olyan jutsut, ami a Bijuk ellen és a Jinchurikik ellen is hatásos, és ezt a jutsut igazából Kushinának akarta átadni a Rasengant. Mivel, hogy Minato nem akarja őt elveszíteni, itt fel is lobban úgymond a szerelem lángja, Kushinának ez nagyon jól esik, hát és Kuramának nem is kellett több. Előtört Kurama, Minatót el is repítette, és mondja Kushinának, hogy vagy megszállja, és megöli Minatót, ugye Kushina közben aggódik Minatóért, és Kurama elkezd tombolni. De nem is kellett több, Minatónak belépett egy pecsételő jutsuval Kushinához, és belülről érzi is Kurama, miféle jutsu ez. Hát itt már el is indul Kurama és Minato ugye kapcsolata, amivel Kurama utálta is mindig ugye a negyediket, és inkább itt indult el, hogy mennyire is megy ez az ellentét, mivel hogy Minato feltölti szeretettel Kushinát, és ez Kuramának nem jó. Hát igen, itt még elég démonik Kurama. Különben itt ismét egy kisebb tiszteletet is kap Minato Kuramától, hiszen nem is az Uzumaki klánból való, és egy olyan pecséttel meg tudta fogni egy pillanatra, ami igazából a saját stílusává vált. Tehát itt is megmutatja, hogy milyen tehetséges Minato, és a pecsételő jutsuba is nagyon-nagyon otthon van, legalább annyira, mint egy Uzumaki. Igazából ott Kurama mondja is neki, hogy mit foglalkozik egy ilyen lánnyal, ha ő ilyen tehetséges, de Minato elmondja, hogy Kushina igenis nagyon erős, ezért is szereti őt, ez ugye Kushinába is egy hatalmas feltöltést adott. És folytatjuk is a visszaemlékezésünket, ugyebár Uzumaki Mito és Kushina
sétálása elvitte Mito egy helyre őt. Ugyebár azt tudni kell, hogy Uzumaki klánt lemészárolták, alig maradtak páran, hiszen olyan erős pecsételő jutsuik voltak, hogy úgy vélték, hogy jobb lenne, ha egyre kevesebben lennének. Igazából az ő címerük, a spirál, ez látható is. Egy csigalépcsőn kezdenek el fölmenni ezen a helyen, ahol egy spirál van, ugye az Uzumakiknak a címerük, és mennek fel minél feljebb. Igazándiból Uzumaki Mito azt mondja Kushinának, hogy ez egy spirál, ami Rasenné válik. Mivel, hogy úgy tűnik, mint a körbe-körbe mennél, de viszont a magasság növekszik, és a látvány is egyre szebb, és megkérdezi Kushina, mi van a tetején, és elmondja Mito az, ami a tárolójában van. Fel is érnek a tetejére, Kushina látja is a látványt, és látja azt is, hogy mégis mire gondolhatott Mito, hogy mi van a tárolójában. Ugyebár felértek a tetejére, látják a Hokage szobrokat, és Hashirama képét látja meg, és elmondja Mito a nagyon nagy bölcsességet, amit Kushinának most ebbe az időszakban nagyon-nagyon jól jött, hogy igazándiból, és elmondja Mito, Kushina, lehet, hogy egy spirál tetejébe vagyunk, de ha van elég akaratod a mászáshoz, akkor megtalálod a szeretetet, és a spirál Rasenné válik. És vissza is térünk a jelenbe, ahol éppen Minato Kurama küzd, és Kushina erőt kap, és vég ellen tud állni Kuramának, visszatér az életbe, ott van Minatoval, és azt beszélik, hogy együtt csinálják meg a pecsételő jutsut, hogy vissza tudják rakni Kuramát a helyére. De hát Kuramának se kellett több, előjött Kushinából a hadfarok, átszúrja Minatót, Kushina kiabálja Minatónak, hogy engedje el, hagyja ott. De Minato megmondja, hogy nem, soha nem fogja elhagyni, mindig is Kushinába ott fog lenni ő is, mert szereti és nem hagyja el semmiért. Eközben Kurama elindít egy Biju bombát, és Minato elmondja, hogy nem fog elmenekülni, mert nagyon szereti Kushinát, és mindig is benne lesz. Itt is kiáll Kushináért az élete árán, és Kushina ezt meglátja, ez még jobban feltölti. Közben Kurama elindít egy Biju bombát. Ez most jó kérdés, hogy ez most itt elméletben hol is van Minato, meg Kurama hogy is jött elő, ez körülbelül olyan, mint amikor Sasuke bement ugye Narutóhoz, és együtt látták Kuramát, egy ilyesmi dolog történhetett a pecsételő jutsu által. Igazándiból elindít egy Biju bombát Kurama, és Minato előveszi a Rasengánt, összecsapnak, és szünet. Felkel Minato a kórházba, ott van Tsunade és Jiraiya, és Kushina is egyből át is öleli Minatót. Valószínű, hogy ott minden rendben lett, visszament Kurama helyére, Kushina is észhez tért, és igazándiból már együtt is sétálnak az utakon, és beszélgetnek, és Kushina mondta is, hogy az a jutsu nagyon hasonlított a Biju bombához. Hogyan találta ki ezt Minato? Minato itt el is mondja, hogy egy olyan jutsut akart adni Kushinának, amivel meg tudja állítani a Jinchurikiket, vagy a Bijukat, hiszen látták egy harc során, ugye az legelején, amikor a két Jinchurikinek a Bijuja elkezdte gyűjteni a Biju bombához az energiát és kilőni, ő ugyanezt látta, és ezt akarta leutánozni a Rasengan által. És Minato el is mondja a jutsu nevét, ugye a jégkrémes pálcika által inspirált Jiraiya féle ikerforgó gömb. Hát ugye nem kell mondani, Kushina egyből le is ordította, hogy miféle ez a borzalmas név, hát szerintem is elég borzalmas, és elviszi őt, Kushina, Minatót arra a helyre, ahol a kislánykorában Mito vitte el. Fel is vitte őt a tetejére, Minato meg is lepődik, nem is tudta, hogy van ez a hely, mert ugye ez az Uzumakiknak a tornya lehet. Igazándiból oda fölvitte Kushina, és Minato magától kimondta azt, hogy Rasengan. Rá is kérdez Kushina, hogy micsoda, és mondja is Minato, igen, a jutsu neve legyen Rasengan. Na hát, ugye ezt nem is kellett több Kushinának, azonnali látható, hogy a szívét eltalálta, és tetszett neki. És ezzel véget is ér a Minato manga. Tehát igazándiból ez a Minato manga arról szólt, hogy ahogy Kushina kezdetben és Minato kezdetben így összejövögetnek, kisebb szerelmi vallomások, és persze, hogy a Rasengan miért lett Rasengan. Igazából ennyi volt a Minato manga, srácok, ha tetszett, dobjatok egy lájkot, iratkozzatok fel, ha szeretnétek még ilyesféle videókat, akkor szóljatok, és nekiülök. Plusz, srácok, a Naruto-kun oldalán megtaláljátok a mangát, el tudjátok olvasni ti is, és a következő videóban találkozunk. Sziasztok, srácok, Shintare!